Mr. Marsh, nem ittas, nem körözik. Miért hajtott ilyen gyorsan? Mert ma kivágtak a suliból. Gratulálok. Ígéretes jövő áll előtte. Forduljon meg. Mi? Rajta. Hé! Jöjjön velem. Nincs ennél jobb dolguk. Hát ezt nem hiszem el. Őrizet alatt. Armanda Sante, Végvári Tamás. Nick Cornish, Dányi Krisztián. Laurie Fortier, Madarász Éva. Zenéjét szerezte Sean Morris. Fényképezte Charles Schneer. Írta David Gordon. Rendezte Fritz Kirsch. Ó, ez mesés. Igen. Tetszene a maminak? Biztos? Igen. Van ehhez illő nyakláncuk? Hogyne? Meggondoltam magam, köszönöm. Gyere, kisfiam. Hé, megint lóg a fűződ. Menjünk. Csoda klassz napunk volt, ugye? Elnézést, uram. A gyűrűt, amit vett, nem csomagolták be, pedig ez jár a vásárláshoz. Jöjjön vissza. Nem vettem gyűrűt, köszönöm. Gyere, kisfiam. Biztos benne? Természetesen. Megállj! Harley! Mi folyik itt? Ez a szemétnek fújt 2 gyűrűt. De elintézem. Látta is? Igen, épp a köreimet róttam. Nem az irodában volt, ahol a monitorok Nem, mutatják? de esküszöm, hogy láttam. Harley, az érdekel, hogy van-e bizonyítéka. Mr. Palmer, menjen vissza, majd én intézkedem. Nem, inkább maradnék. Hogyne, uram? Uram, van kifogása az ellen, hogy megmotozzuk? Nincs. Forduljon meg, uram! Emelje a karját, kérem! Nos? Az áruház nevében elnézést kérek a kellemetlenségért, jól van? 130 centi magas fiú, szőke, kékszemű tettestárs. Igen. De tartson őt pórázon! Felnőtt férfi, 186 magas barna hajú, 29 éves tolvaj. Hogyne, uram. Gyere, kisfiam. Bárki tévedhet, Harley. Mr. Palmer? Kérem, óvatosan.
Sérülten semmit sem ér. Tudja mit, Walker? Szerintem jobb lenne kissé balra. Kárla, kérem, megigazítaná Claire! ezt? Köszönöm. Szia, mi újság? Meg vagyok. Ugye jól mutat? Igen, jól néz ki. Minden rendben? Egy plazma tévé összetört, a többi épp. Remek. Holnap visszaküldöm. Helyes. Igen. Kösz, hogy szóltál. Most már jól mutat. Tudja mit? Megpróbálhatná egy kicsit másképp fordítani. Szerintem az ünnepek előtt nem is kell reklámoznunk. Megsporolnánk egy rakás költséget. Igen. És? Tessék! Mr. Palmer, láthatnánk néhány szót? Mi a gond, Harley? Ben Palmer? Igen. Letartóztatom. Tessék? Sikkasztásért joga van hallgatni, amit mond az eljárás során Ben, mi a felhasználható csoda maga ellen. folyik itt? Joga van Fogalmam ügyvédet sincs. fogadni, ha nem engedheti meg magának az állam Claire, szólj, hogy kijelölt itt én vagyok a biztosít főnök. számára. Ez hihetetlen. Finomabban. Ne lögdössön. Sajnálom, Claire. Viszlát, Claire. Viszlát. Becsavarodok ettől. Képtelen vagyok letenni, míg meg nem fejtem. Na hát, micsoda szégyen. Egy ilyen férfi. A szakmai ranglétre csúcsán. Nagy kár. Nem gyilkolt meg senkit. Így alkut ajánlanak. Esetleg egy kis közmunkát. Meg se látja belülről a sittet. Nekem még van egy kis munkám. Most, hogy igazgató, azt csinálhatja, amit mindig akart. Magamra hagyna? Tudja, csak az zavar, hogy senki sem gyanakodott rá, pedig már régóta folyt a svindli. Sok minden eltűnt a raktárból. Társai lehettek? Hát ez itt a kérdés. Csak is a magasból segíthette valaki. Eltakarította a nyomokat. Mondjuk maga, Claire. Tessék? A maga aláírása. Azt mondta, összetört, és hogy majd visszaküldi. Hát hazudott. Nem ellenőrizhetett minden szállítást, túl sok van. Ez a munkája, Claire. Csak hogy... Már elég bizonyíték gyűlt össze egy tárgyaláshoz. A nyomok az íróasztalához vezetnek. Úgy sem fog lépre csalni. Nem leszek könnyű préda. Velem kekeckedik? Hát megteheti. Egymás között is megoldhatjuk az ügyet. Nem ez a lényeg. A zsaruk nyomoznak. És okuk van rá.
Maga miről beszél? Ugyan, minden jel magára mutattán kételkednék. A kinevezett igazgatóság kezd hosszúra nyúlni, nem igaz? Ha ez kitudódik, még rosszra gondolnának. Másnak adnák az állást, magának vége. Persze megtartanák, de ennél a cégnél nem jut előbbre. Mit akar tőlem? Támogathatnánk egymást. Én mondtam, hogy meg kellett volna vetni azt a kis buszt. Nagyon jól állt neked. Igen, igazad van, lehet, hogy visszamegyek érte. Csak érdeklődöm, akkor éjjel miért hajtott olyan gyorsan? Nagyon siettem. Hová tartott? Sehová. Megértette a munkafeltételeket? Igen, a bíró azt mondta, hogy legalább 120 napig kell főállásban dolgoznom, és ennyi. A próbaidős program első kihágáskor kiválthatja a börtönt. Hazánkban úgy tartják, hogy mindenkinek kijár egy második esély, ezért veszünk részt a programban. Megértettem. Helyes, minden magán múlik. Vagyis időbe jöjjön, végezze a munkáját. Dennis, és vállalja a felelősséget. És ha gondja támad, az ajtó mindig nyitva áll. Bemutatom az igazgatónkat, Miss Simpsont. Hello. Hello. Nagyon örülök. Ő Dennis Marsh, a próbaidős programban vesz részt. Sok sikert. A megfelelő helyet keresem neki, segítenél? Köszönöm. Hálás vagyok a lehetőségért. Paula, ha végeztél, kérlek, küld az irodámba. Hát persze. Dennis, üljön le és töltsük ki a papírokat. Tartsa a szemét a képernyőkön. Figyelje a képernyőket. Egyfolytában. Bocsánat. Bocsánat? Azt sajnálja, ha megfújják a bevételt. Megtapasztalhatja, milyen becstelen az emberi természet. Különösen az ünnepek alatt. Mert e becstelenek késztetést éreznek a nagy lelkűségre. Tudja, mennyit veszítünk? Nem. Nézze csak, látja? Egész nap itt dekkol. Rója az osztályokat, egész nap csak körözget. Mi az ördögöt kereshet? Fogalmam sincs. Gondolkozzon. Talán egy eladót? Vagy a próbafülkét? Talán a nejét? Igaz? Hirtelen színvak lett. A nőnek kell inget választani, nehogy úgy fessen, mintha maszkabálba menne. Esetleg megfújná az inget? Talán nem. De akkor is tudnunk kell. Maga a biztonsági őr. Legyen a tanúja. Bocsánat, hogy hívják? Dennis Marsh vagyok. Azt mondták, Mr. Waters-t keressem. Hardy. És én vagyok. Üdv. Azt mondták, az ünnepek alatt elkér a segítség, mert nagy a hajtás. Tudja, miután bemutattak Mrs. Simpsonnak, ragaszkodott hozzá, hogy idejöjjek. De maga még tanuló. Kihagyok egy fél évet. Melózok. Mert még az is jobb, mint a shit. Igen. Megfújt egy kocsit. Nézzenek oda. Gyorshajtás, ellenállás. A rakat figyelmeztetése van. A haverom kocsija volt, csak nem tudta, hogy kölcsön. Ez nem kifogás. Ezért nevezik lopásnak. Nem az, mert szerencsére őt nem zavarta. Tudja, hogy miért van itt? Hogy miért dugták be mellém? Mrs. Simpson mondta, hogy elkél maga mellett. Mert én nem nézem el, ha elcseszi. Megértette? Igen. Helyes.
Különböző témák érdekelnek. Na nem mondd. Igen, a suliban. Tudja, a tárgyak. Történelem, irodalom, gazdaságtan. Ja. Szeretnéd a melót? Igen. Tudod, mit jelent az autonómia? Függetlenséget, öntörvényűséget. Senki sem nyúlhat hozzád. És nincsenek kiváltságosok. Megértetted? Betartatod a szabályt. Értem. Mondjuk valaki besétál a cipőboltba. Itt dolgoznak, ismered őket. Ismerem őket. Tételezzük fel a példakedvéért. Egyszer csak kihoznak valamit. Tovább mennek, le a folyosón, ki az ajtón. De pénz nem cserélt gazdát. Várjunk, csak most ez lesz. Nem fizettek érte, mégis náluk van. Így elmélázol, mi is történt. Kell, hogy legyen értelme, és magyarázatot keresel rá. Amíg más el nem vonja a figyelmed. Mondjuk itt, akit nem ismersz. Szeretted volna átgondolni az előbbit, de összezavar, amit most pillantottál meg. Mi is történt? Na hát... Hagytad, hogy kisétáljanak valamivel, amiért nem fizettek, mert nem vagy autonóm, és ez rablás. Meg kell állítanod, érted? Autonóm vagy. Ez a lényeg. Értem. Világos? Igen. Adj egy ötöst. Jézusom! Elfelejtett közölni valamit. Ami az új munkakörébe vágó kötelesség. Az ünnepekre alkalmaztam a fiút. Éles eszű gyerek. Ígéretes. Ha bárki tudja. Jó év, Claire. Először is a feladatod ez a raktár. A 19-es kulcs nyitja. Ez nem a te melód. Mindenen, amit a raktár rejt, van egy vonalkód. Látod? Igen. Az a feladatod, hogy egyeztes minden kis kódot a számlán lévő adatokkal. Látod? Összehasonlítod, világos? Igen. Egyszerre csak egyet. Az igazgató irodája a 8-as kulcs. Bezárod és ellenőrzöd. Bocsánat, villany lekapcs. Igazgató helyettes iroda. 7-es kulcs, bezárod, ellenőrzöd, villany lekapcs. Számlázás. Benézel, ellenőrzöd, az iratokat hagyod békén. A színkódok a kulcson, 6-os számú. Bezárod. Ellenőrzöd. Mehetünk. Ha-ó! Ha-ó! Van itt valaki? Hey, Harley, nincs itt senki. Ismételje meg, szakadozott. Nyisd be, biztos ott vannak. Valami gubanc van a rádióval, idelent csak recseg, Harley. Indulj el! A kamerákat kövesd! Itt nincsenek is kamerák. Hey, Harley, ha hall engem, szóljon a raktárosoknak, hogy várom őket. Szellemes.
Jézusom. Klassz volt. Nagyon jót mulattam. Egész kedvesnek tűnik. Mondjuk, akivel összefuthatunk egy találkozón, esetleg rendes emberekén. Ez az. Gyere csak. Azt akarja, hogy ellopjon valamit? Megpróbálhatná. Felnőtt nő átlagos ruhában céltalan. Már megírhatták a csekkemet. Hé, senki sem mondta? Ugyan mit? Tudom, ezzel a programmal ismét a társadalom hasznos tagja leszel, de nekem kell felvennem a csekked. Ez komoly. Csak a vezetők tehetik. Miért? Nem tudom, mert alsóbrendű vagy. Ez a szabály, kisfiam. Figyeled őt? Nem csinál semmi rosszat. Ülj le. Fogadj szót. Szeretném megkapni a lét. Fizetésnap Megkapod. Figyelj. Miért nem megy most rögtön haza? Mert nem táncolsz be egy áruházba, mint akit kerget a tatár, hogy aztán hazarohanj. Nézd csak, szerinted most mit csinál? Egyek. Ugye? Talán adhatnánk neki még egy esélyt. Lehet, hogy nagy szüksége van rá. Jó, elegem volt. Tartsd rajta a szemed. Komolyan csak... Hé, ő döntött így, és aljas tolvaj lett az áruházamban. Csak ez érdekel. Nos, figyelj tovább. Ha elveszítem, utána irányítasz. Nyomd a gombot. Figyeld! 5. Figyelem. Nem, az idén nem mehetek. Ti is hiányoztak. De nagyon jó melót kaptam. Igen, szerintem ezúttal jó irányba terelnek. Csak az a gond, hogy végig az ünnepek alatt is melóznom kell. Igen, szenteste is. Erről beszéltem. Talán összejön most valami jó dolog. Nem, a jövő héten. Igen, majd felhívlak a jövő héten. Amint végeztem. Szia! Jó ét! Jó ét! Bocsánat, azt hittem már elment. Ugyan semmi baj, épp indulni készültem. Várjon, segítek. Köszönöm. Úgy látom, megkedvelték, beilleszkedett. Igyekszem is. Miket visz ebben? Titok. Vezetőségi iratok. Azt mondták, mindent ellenőriznem kell. Oda néz, új biztonsági őr van. Csinos. Ó, nézd csak. Leesett a fagyid.
Bocsánat, kaphatnánk még egy ugyanilyet? Szia! Nagyon sajnálom. Mindjárt kapsz egy másikat. Gyere, kicsim. Köszönöm. Parancsolj! Nagyon köszönjük. Ó, szóra sem érdemes. Vigyázz, nehogy a fagyiba lépj. Bizony. Ügyes vagy. Átkozott kölykök. Azt írták ki, hogy kinyitni tilos. Megszólal a riasztó. Ügyet se vess ezekre a feliratokra. Ma ilyen bolond napunk van. Összefutottam Simpsonnal. Tényleg? Na, egyfolytában a nyitottságodról és a kedvességedről áradozott. Hogy milyen jól bánsz az emberekkel, jó, de van a nyitottságért, ne feledd. Alig beszéltünk. Így folytatod, még meghív a hálaadás napi banzájra. Vagy 3-szor beszéltünk. Hé, felvette a csekkemet? Klassz! Szuper! Egek. Mi a baj? Ez? Megmutassam? Köszönöm. 92-es Beretta, 16-os tár. Mindenhová felveszi? Biztonsági őr vagyok, sosem tudhatni. Nézd csak. Egy borotva nyoma. Jézusom! Elbambultam bizony. Most már éber vagyok. Na, miről beszéltetek? Tessék? 3-szor trécseltetek, miről volt szó? Gőzöm sincs. Már nem emlékszel? Nem igazán. Fura, hogy így megkedvelt. Miről cseveghettetek? Az időjárásról? Nem. Politika? Nem. Hát akkor? Miről? A suliról. Suliról? Igen, lediplomázott üzleti könyvelésből. Én is azt tanulom. Nehogy azt mondd, hogy ekkora marhaságot tanulsz. De igen, az üzlet a főszakom. Ne szórakozz velem, a főszakod? Nem csoda, hogy olyan jól összemelegettetek. Na ezért hallom, hogy egész állónap rólad áradozik. Fura, hogy ő is azt mondta, nem emlékszik. Harry. Tartsd a szemed a képernyőn, ne a könyvön. Rendben? Ez jó pofa. Mi lenne, ha elmondanám, mi a gáz? Mondtam én, hogy gáz van. Nem. Csak megélünk egymás felé, nem igaz? Most rajtunk a sor. Ez új időszak kezdete, az új állásoddal. Végül is nem tolhatod el, különben nem úszod meg a sittet. Üzletembernek kell lenned, felmászni a vállalati ranglétrán, na húzz kifelé, hasznosítsd magad. Baromság, Simpson ezt tudja. Mind tudjuk. Mindnyájan tudjuk. Fél magától. Mi? Talán ezt mondta? Nem, csak egy megérzés. Ez a lényeg. Nem igaz? Sosem érti meg, mit csinálok, nem is érdekli. Ide hallgass, a seggfejek elvennék mindened. De te ne add nekik. Érted? Ezt nem tanulod meg a suliban, csak egy mocskos melóban. Majd az eszembe vésem. Ez az élet sója, öreg. Ez az élet sója, úgy bizony. Mutatok egy példát. Próbálj meg elvenni tőlem valamit. Mit? Valamit, ami az enyém. Tessék. De... Tessék. Mondjuk, hogy elvennél tőlem valamit, ami az én tulajdonom. Meg akarod fújni, ki tudja, hogy miért. Próbáld meg. Vedd el, rajta. Csak így? Ege. Na, milyen érzés ez nekem? Lövésem sincs rossz. Nem, de hogy is az? Tévedsz. Bepöccenek. Te is bepöccennél? Igen. Ez a te tulajdonod. Na, vedd vissza. Ez a tiéd. Tessék, a kulcsomat akarom. Mi? Értem már. Lássam a haragod. Bepöccentem. Hát, lássam. Ez az én kulcsomom, nem veheti el tőlem. Neked ez a harag? Igen. Igen? Leharapom a fejed. Felfogtad, hogy miért csináltam? Mert nagyon fontos. Igen. Nézd a fickót a bevásárlótáskákkal. Egész nap itt volt. Dennis! Mi a baj? Mi lenne, ha most kilépnék? Tessék? Igen. Elegem volt ebből. Eltűnök és többé színemet sem látják.
Nem hinném, hogy bölcs megoldás lenne. Nem is értem. Egyszer csak... üldögéltem ott. És Harley egyszer csak magyarázni kezdett, hogy miért vagyok itt. Oktatott és fenyegetett. Mit követtem el? Tudja jól, hogy nem segíthetek, ha távozik. Persze. Akkor most visszamegyek. Helyes. Tudja, előtte meglátta, hogy beszélgettünk. Mit gondol, miért zavarja ez őt annyira? Sejtelmem sincs. Hogy mint? Jól vagyok. Nem háborgatnám, de szeretnék elcsevegni kegyeddel pár percig. Tessék. Tűha! Nézzenek oda. Ha? Nézzék, mennyi lámpa. Akár a lakáskultúrában, a karácsonyi számban. Komolyan? Eggek, az én zugom, valóságos patkányjuk. Lassan már torkig vagyok a Kéglivel. A nagy termet berendeztük a partira. Lenne kedve beugrani? Hogyne, már mindenki nagyon várja. Örülnének, hisz maga az új góré. Hadd lássák, ki osztja a prémiumot. Nem vagyok oda az ünnepekért. Vannak bosszantó hagyományok. Boldog karácsonyt! Nézze meg! Remélem tetszik. Nem fogadhatom el. Kérem, ragaszkodom hozzá. Harley. Vegye csak el! Ki mondta, hogy nem lehetünk barátok? Csak rosszul indítottunk, semmi baj, előfordul ez. A mi fajtákkal. Hasonszőrűek vagyunk, maga is csak hazajön esténként, minden egyes este. Egy üres házba. Nincsenek barátai. Az akadály az, amit elértünk. Csak a karrierünket mutathatjuk fel. Azért persze nem azt mondom, hogy csupán ennyik vagyunk, de hogy is. De időnként jól esne más. A pokolba is nem rendszeresen gondoltam, csak úgy értettem, hogy... Fejezze be! Csak azt kérem, hogy legyen a barátom. Nem vagyunk hasonszőrűek. Dehogy nem. Maga szánalmas. Nem mondjon ilyet. Csak sajnálom magát. Jaj, nem mondja ezt. Kérem, most már távozzon. Látja, ez az, erről beszéltem. Látja? Tűnjön innen! Látom, ahogy naponta egyre feljebb mászik azon a létrán, és átlépett rajtam. Kérdem, mi lesz most velem? Tudja a választ? Az, amit akarok. És ezt elfogadom. Vajon mi leszek? Üzletember? Értek ám az üzlethez. Elmaradt a karácsonyi prémiumom. Nézzen utána.
Boldog karácsony, szeretettel anyu és apu. Észrevette már, hányan esnek depresszióba az ünnepek alatt? Igen. Hogyne. Én is olvastam róla. Miért gubbaszt itt? Tudja csak, maradt még néhány fontos elintézni valóm. Jöjjön, lemarad a mókáról. Köszönöm. Cheerio. Cheerio. Mindjárt megyek én is. Rendben. Harley odakint van? Nincs, még nem láttam. Értem. Mondja csak, miért fél úgy tőle? Miért kérdezi? Semmiért, bocsánat, túl sokat ittam. Várjon. Talán segíthetne. Tudja, attól olyan piszak jó Harley a munkájában, hogy megtalálja a gyenge pontunkat. Kideríti, mit használhat fel ellenünk. És meg is teszi. És akinél nem talál olyat? Mindenkinek van gyenge pontja. Magának is? Főként nekem. Mielőtt maga hozzánk került, az igazgatónkat letartóztatták. Ahogy intézte, a rendőrök megbilincselték bent, átvezették az áruházon. Ezzel akart példát statuálni. Amivel én jártam jól. Tudta jól, hogy én kerülök a helyére. És gondoskodott róla, hogy megtudjam, kirángatta a drótokat. De hiszen maga a főnöke, miért nem tudja kirúgni? Van róla fogalma, mekkora legenda ő áruházi körökben? Itt lassan már mindenki neki dolgozik. Ha valaki rosszat mond, annak vége. Autonómia. Hogy érti ezt? Érinthetetlen lett. Mi van? Ne bámulj, seggfej! Felnőtt férfi, 30-as sötéthaj, sötét szemek, 3-szoros elkövető. Na ezt nézd meg. A kis szarzsák. Azt hiszi, mindenki neki hajbókol, nem igaz? Majd én figyelem. Ezúttal nem, kisfiam. Most te eredsz a nyomába, oké? Én figyelem. Szedd a lábad. A francba. Bizony, nagy megnyugvás lesz mindnyájunknak. Ne azonosítsd magad rögtön, érted? Ne menj túl közel. Látod, arrébb ment. Ne tégy semmit, amíg idebent van. Megértetted? Úgy lesz. Szólj, ha elkaptad, és hívjuk a zsarukat. Azonnal lemegyek. Rendben. Menj. Ne várj a liftre. Értem. Látja őt? Abba hagynád a futást. Jobbra áll. Oké. Neked jobbra. Dinnye. Biztos, hogy így akarod bámulni? Egyszerűbb lenne, ha szájon csókolnád. Mi lenne, ha elmenekül? Nem fog meglógni, mert rossz a lába. Nem is jántít. Csak hallgass rám. Mindjárt megáll a pultnál. Ügyelj rá, nehogy Kiszúrja. Csak foglald le magad. Oké. elfoglaltnak tűnj. Most inkább úgy nézel ki, mint aki mindjárt ideg-rohamot kap. Csak a tiéd, fiam. Igen, rendben. Kapd el, kisfiam.
Állj meg, te kispöcs! Biztonságiak, kérem jöjjön vissza velem az áruházba. Szarok rá! Jézusom! Harley! Harley! Harcolni akarsz? Há! Gyere, te takony! Gyere, hülyeségfej! Rajta, Ecsi! Mit csinálnak? Jézus Mária! Rajta! Harley! Hol a fenébe van már? Gyerünk! Gyere! Harley! Merre van? Hol mászkált? Hé! Hogy van a karod? Azt ígérte, hogy utánam jön. De felhívta. Tényleg, ki hívta fel? Mit mondott? Ki? A fickó. Mindig van Nem kifogásuk. szólt semmi, csak előrántott egy borotvát és megvágott. Komolyan? Hadd nézzem. Nem, miért nem segített? Megölhetett volna. Csak rád akart ijeszteni, fiam. Nehogy már még maga mondja meg, hiszen ott sem volt. Megölhetett volna. A szentségét. A mindenit. Hallom, kis hián eltörted a karját. Bepöccentem. Tényleg? Még soha sem vágtak meg. Bosszantó lehetett. Mintha elvett volna valamit tőlem. És a szemétnek vissza kellett adnia. Semmit nem vehetnek el, amit nem akarsz adni. Ezt sose feledd. A zsaruk azt mondták, már korábban is elkapták. Valóban? Bolti lopásért, borotva használatért. Ó, a velejéig romlott. Ugye maga felismerte, hiszen tudta, hogy rossz a lába. Kivágta meg a karját. Ugye holnap is bejössz? Igen. Helyes. Claire ennek örülni fog. Hasonló esetben némi segítséget nyújthat a jövőben. A legjobbakat. Gázspré? A francba! Hogy lehettem ilyen hülye? A mindenségét. Figyeld azt a kettőt! Igen is. A rohadt életbe. Mekkora kétbalkezes barom vagyok. Hé, Dennis! Menjünk! Végeztél? Menjetek nyugodtan, majd én bezárom. Hova menjünk? Jó lesz a tegnapi dizsi is. Erre kinyitottam, és meglepetésemre nem volt aláírás a kártyán. Azt hitte tőlem kapta. A női kézírás árulkodó jel volt.
Bevallom, bűnös vagyok. Gondoltam, jól jön a történtek után. Tudja, mi a legnehezebb a munkájában? Folyton tépelődik, ki a tolvaj és ki nem az. Milyen volt az a fickó, az igazgató, akit Harley lebuktatott? Ben? Igen. Igazi vezető volt, nagyon sikerorientált. Akkor sok volt magukban a közös. Bizonyára. Őt is meghívta vacsorára? Alkalmanként. Harley tudta? Nos, nem volt miről tudnia, Bennel csak kollégák voltunk. És ha azt gondolta, hogy ennél többről van szó, hogy van valami maguk között? Mi lett volna? Amiket Bennek mondott, azok is őrültségek voltak. Ígyunk egy kávét. Claire! Jól vagy? Igen. Segíthetek? Köszönöm, elbírom én is. Miért ültél bent? Tudod, néha elgondolkodom rajta. Ahogy ott üldögél. Ki tudna ellenállni egy ilyen hatalomnak? Van választásuk. Harleynak nincs. Csak azt tudom, hogy mit lát a képernyőkön. Látnia kell, bizonyíték kell neki. Anélkül nincs semmije, nincs hatalma. Ha csak nem adjuk meg neki. Nem ő volt. Mennem kell. Claire? Szeretném, hogyha összeadná ezeket az ételeket is. Értem, tehát a teljes kalkuláció kell. Rendben, meg lesz. Bocsánat. Semmi baj. Jó napot. Gondoltam, ha már fel kellett jönnöm, felvehetném egyúttal a csekkemet. Persze, miért is ne? Dennis Marsh. Dennis Marsh. Igen. Más. Stimmel, parancsoljon. Köszönöm. Várjon, ne menjen még. A másikat nem viszi el? Ja, kiment a fejemből. Parancsoljon. Köszönöm. Csekszám 2031. Összeg $440. Csekszám 2032. Összeg $500 biztonsági konzultánsi kiadások térítése.
Hé! Most figyelj! Tudom, hogy itt vagy, Harley! Tudom jól, hogy figyelsz! Ha? Itt vagyok! Most mit akarsz? Ha? Mit akarsz tenni? Én is látlak ám! Ott! Ott! És ott is! Oké, megvan. Menjenek. Menjünk, gyertek, gyerekek. Uram, kérem uram, mi a probléma? Lássuk be, ezzel nagyon megijeszti a vásárlókat. Beszéljük meg másút. Elmondaná, mi a baj? Magának nem. Nekem nem? Miért nem? Akkor kinek? Magának nem! Nem! Várjon, kérem! Álljon meg! El az útból! Kinkadjon le! Hol van Harley? Honnan ismeri Harley-t? Ben! Ben? Most is figyel, Claire! Még most is engem bámul! Tudod, hogy ott van? Ismered őt? Csak hogy senki sem hisz nekem rajtad kívül! Na és maga? Ugye érzi minden nap a tekintetét? Tudja. És ez csupán még a kezdet. Hé, várjon! Ben! Igen, érdeklődnék. Dennis Marsh. Ez volt a... Pontosan. Lopott és megvágott egy borotvával. Tanúskodnom kellene, de még azóta sem jelentkeztek, ezért hát én... Azóta sem találják? Nem érdekes, csak érdeklődtem. Persze, köszönöm. Ma délután árut szállítanak, ne feledd, kisfiam. Majd elintézem. Mi van a lezárt raktárban? Tudja, a furalakattal. Semmi, az volt a kazánház. Rég be van zárva. Esküdni mernék, hogy van ott valami. Olyan, mintha zúgást hallanék, mintha dolgozna bent egy gép. Behívtak a tárgyalásra? Még nem. Nos, majd szólj előre, hogy mikor mész bíróságra. Lehet, hogy csak sokára. A fickó felszívódott. Miről beszélsz? Óvadékkal kiengedték, és azóta bottal ütik a nyomát. Szórakozol velem? Nem. Meglógott? Maga szerint megtalálják? Ezeknél sose lehet tudni. Igen, igaza lehet. Addig is vigyázz magadra, rendben? Na hát... Azon vagyok. Szia, Adi! Jó étvágyat! Kösz. Asztalt kellett volna foglaltatnunk. Ilyen tejt nem lesz szabad Jó asztal. napot! Jó étvágyat! Köszönjük. Jól hangzik, visszatérünk rá.
Elnézést, uram, merre találom a mosdót? Menjen el a liftig, és forduljon balra. Köszönöm. Nem nagy ügy. Tényleg. Hát nem bátor. Erre vállalkoztam. Erre vállalkozok, hát nem helyes. Te is képes lennél rá. Mondom, nem nagy ügy. Képes lennél rá. Tényleg. Felhasználó név Dennis Marsh. Jelszó. Hozzáférés engedélyezve. Harley Waters. Priusza nincs. Minden egyes héten be kell jelentkeznem a próbaidős tisztemnél. Ez az alkú része. Beszámolót kérnek, kíváncsiak, eltoltam-e valamit. És ez totál baromság, mert folyton dumálnom kell nekik, és még sosem jutott eszembe megkérdezni, tudja? Talán mert még mindig zavarban vagyok, amiatt, amit tettem, ami idehozott, vagy... Nem is tudom, de a lényeg, hogy kiderült, hogy nem is hallottak a szabályról. Milyen szabályról? Hát, kiderült, hogy végig felvehettem volna a csekkemet. Köszönöm. Te meg miről beszélsz? Tehát félreinformáltak? És képzelje csak, 2 csekk is létezik. Hey Jason, zárja be a széfbe. Másolatot kérek. 2 csekk van? Ezt a kiadásaimra kapom. Biztonsági konzultánsként. Magam sem értem, milyen kiadásaim lennének a melóm miatt. De a nevemre szól. Ez tévedés lesz. Utána nézek. Miféle kiadásaim lennének ebben a melóban? Mondom, hogy tévedésből került a nevedre az a kifizetés. Gondolja? Egyértelműen. Beszél majd velük? Mit ígértem neked? Mert azóta írogatták, mióta itt melózok. Honnan tudod? Már mondtam, sokfélét tanulok. Irodalmat, informatikát. Micsoda polihisztor vagy? Minden héten 2 csekket kaptam. Legalábbis úgy tűnik. Simpson írta alá. Csak ugyan? 2 csekket írt nekem. Vajon miért tette? Ez jó kérdés.
Pedig mondta is nekem, hogy tart tőle, hogy megint lopnak az áruházból. Azután, ami az elődjével történt. Hallom, hogy itt buktatta le a fickót az áruházban. Ugyanez gyerekjáték volt, elhiheted. Az ő fajtája idővel megszédül. Hogy érti ezt? Óvatlan lesz. Zseninek hiszi magát. Túl okos lenne hozzám. Úgyse kapom el. A fenébe is már 10 éve gürizek itt. És miért? Hogy egy rakás szarzsák lenézzen. Tojnak rám, akkor én is tojok rájuk. Csak az izgat, hogy visszagurítsam a létrán. Igen. Lehúzhatja a klotyón, amit elért, csak az semmiért volt. Kevesebbet ér, mint az elején. Eljött a mi időnk. Átsétál itt a nagy üzletember. Egyszer majd átsétál itt, és mindenki megérti, mi történt, vágod? Ne feledd a szabályokat. Észnél kell lenned. Mi köze ennek Clairehez? Hogy mi köze Clairehez? Hiszékeny ifjú barátom. Claire tudta. Igen. Elgondolkodtató. Nos. Valaki most is lopkod az áruházból. Valaki? Kinek a neve állt a csekken? Kinek az aláírása? És ha erről bárkinek szólsz, nem lesz munkád, nincs felfüggesztett, le kell ülnöd, és szó szerint vigyázhatsz a seggedre. Képes lenne kikészíteni. Hé, nyugi. Én? Nem én írtam alá a csekkeket. Egyben vagy, hm? Mással kéne elütnöd az estéidet. Mi lesz az első? Kérem, jöjjön velem, kezdjük a kozmetikai osztályon. Értem, Holnapra de át kell tőlük pakolni. beérkezett minden elszámolás. Haladjunk, nem érek rá egész nap. Jézusom. Dennis, miket mondott neked? Hogy te tudtad. Azt állítja, hogy a kezdetektől fogva Palmerrel voltál. Hazudik. Valaki biztosan. Ide hallgass, nekem fogalmam sem volt róla. Én lepődtem meg a legjobban, megbíztam benne. Én bíztam meg te benned, de te kihasználtál. Dennis. Nem. Ha nem tettél semmi rosszat, miért hagyod, hogy Harley zsaroljon? Mert nem tehettem ellene semmit. A másik számla, a másik csekken hetente. Tőled jött. Ő csinálta, nem én. Mitől féltél annyira? Ha meglát minket együtt, ha lát minket, szerinted mit tett volna? Nem is hittem, hogy idáig jutunk. Meddig akartál velem jutni, mi? Hol húzod meg a határt, ha arról van szó, hogy felültes? Ő ültetett fel minket. Csak az a gond, hogy te engedted neki. Dennis! Hello. Nem kéne ide jönnöd. Tudom, hogy még mindig dühös vagy rám, de... Nem lenne szabad itt lenned. Tessék? Harley odakint van valahol. Láttam az előbb a kocsiját. Az utcában állt. Láttad őt? Igazad volt. Nem lett volna szabad ráhagynom. Vagy felmond, vagy én rugom ki. Vagy így, vagy úgy, de menni fog. Fogalmat sincs, kivel állsz szemben.
Kiskorában árva lett. A nagybátyja nevelte, egy temetkezési vállalkozó. Ezt honnan tudod? Mostanában az a hobbim, hogy megpróbálom őt kiismerni. A gimnázium után belépett a seregbe, de leszerelték pszichológiai okokból. Egy ideig házas volt, távolságtartási végzést kapott. Aztán sehol sem szerepel a neje. Egyik nap megvan, a másikon felszívódik. Nem szóltak a rendőrségnek? Nyomozást folytattak, de nem volt holttest. Ez 12 éve volt, azóta sem zárták le a nyomozást. Az évek során sok tolvajt elkapott. Csak hogy senki sem szúrta ki, hogy a legtöbbjük nyomtalanul eltűnt. Ezek az emberek felszívódtak, és senki nem nézett utánuk. Mindig úgy látszott, hogy megszöktek, miután óvadékkal kikerültek. Csak azt tudom, hogy legalább egy tucat ember felszívódott a tárgyalás előtt, és nem kerültek elő. Elmondom, hogy legyen. Bevallom, megrémültem. Szabad! Ó, Harley, most akartam hívni. Emlékszik Reese nyomozóra? Üdvözlöm, Harley. Hogy van, Sam? Jól, és maga? Tudnom kellene valamiről? Igen, épp most mondtam a nyomozónak, hogy leskelődnek utánam. Na, ne mondja. Leparkolnak a ház előtt, követnek. Keréknyomokat láttam a gyepen. Ó, Istenem, micsoda világban élünk. Bizony. Javasolta, hogy nyújtsak be panaszt. Jegyzőkönyvbe veszem, aktát nyitunk, és kirendelek járőröket. Leparkolnak az utcájukban. Ó, ez azért megnyugtató. Ezek a leselkedők, eltekintve attól, hogy szarháziak, bocsánat a kifejezésért, az áldozatokra koncentrálnak. De vérszemet kapnak, és elkapjuk őket. Azt hiszem, benyújtom a panaszt. Mennyi időt vesz igénybe? Felveszem a vallomását, kitöltjük a papírokat. Estére meg lesz. Remek, pompás. Köszönöm. Hallgasson ide. Ha eszébe jut valami, vagy meglátja a fickót, azonnal hívjon. Igen, engem is értesítsen, Claire. Úgy lesz. Majd szólok. Ó, nyomozó, ha már úgyis itt van, nagy munka bebizonyítani, hogy egy csekken hamis aláírás szerepel? Ez nem az én asztalom. Mennyire súlyos a probléma? Szerintem belsős ügy, az áruházon belül van a tettes, de még nem tudom biztosan. Ha rájön, hogy kihamisítja az aláírását, utána nézünk. Attól is függ, milyen kapzsi. Ha megsürgetné, összehozom az illetékesekkel. Remek, majd értesítem. Oké, viszlát. A háborúban a legfontosabb, hogy értékes lelkek harcolnak. De ezeknek még az sincs. Nézzetek körbe. Milyen világban élünk. Nem a pénzetekről beszélek, hanem a célokról, elhivatottságról, ami értelmet ad. A legtöbbünknek értékes a lelke, mert helyünk van ebben a világban, és ez a lényeg, nem de? A hasznosság. Igaz? Haszontalanság. Nincs hitem, de a hasznomat veszik. Ezek haszontalanok. Az embernek van célja, igaz? A céltalanoknak az űrben a helyük. Tömegnyomor van. Igen. Csak elvesznek. Nem adnak semmit. Te mit tennél a haszontalanokkal? Életcélt adsz? Hogy kedvelem-e őket? Tisztelem őket? Szállj fel a holdra, és tekints le. Mihez kezdjünk veled? Megmutatom.
Mi a baj, Claire? Hát már nem szeret? Tűnjön a közelemből! Gondoltam, itt nyugodtan beszélhetünk. Végre kettesben vagyunk. Itt nem rémít meg senki. Vége van, Harley. Minek van vége? Holnap találkozom a regionális vezérigazgatóval. Délután az asztalomon kell lennie a felmondásának. És? Ha elmegy, megőrizheti a jó hírét. Ha nem... Ha nem megyek? Ha nem megy, mesélek neki a csekkekről. Hú! Hosszú időre börtönbe Az én kerül. kislányom, hűha, úgy tűnik, hogy felnőtt. Komolyan mondom. Igen, láttam, és most meg kéne rémülnöm. De mitől? Tudja, Claire, ennek a munkának a felelőssége kezd elviselhetetlen lenni. Most folytatnom kell a nyomozásomat. Fel kell tárnom, hogy a kis kleptomániás Mr. Palmer nem egyedül dolgozott. Bizony nem, tettestársa is volt, bűntársa, aki segítette lopni tőlem és az áruházamtól. Ez nem igaz! Tudok mindenről, gondoljon a következményekre. Gondoljon rájuk. Fontolja csak meg. Holnap délután! Ott leszek. Örülök, hogy újra látom. Köszönöm, Roy. Előlépteti, megbízik benne, erre képes így kibabrálni önnel. Aljasság. Igyekszem nyomozgatni, hogy többet tudjunk, de még szép. Ezért kapom a fizetésemet. Hogyne? Csupán tényeket mondok. Levonhatják a következtetéseket. Jól van, Claire. Mielőtt bármit mondana a saját érdekében, javaslom, hogy konzultáljon a... Bocsánat, késtem. Jó reggelt. Ön bizonyára Roy London, Dennis Marsh vagyok. Miss Simpson kéretett ide. Ő hozott az áruházba, és megkért, hogy nyomozzak a személyzet után. Úgy látom, Harley nem tudott erről a nyomozásról. Roy, ne vegye be ezt a tündérmesét. Ha lenne a területemen konzultáns, tudnék róla. Épp ez a lényeg, Harley. Nem szólt magának. Úgy vélem, magyarázattal tartozik. Ben Palmer tette után nem tudtam, kiben bízhatok. Ezért alkalmaztam Dennis-t, hogy kiderítsem, mélyebben gyökerezik-e a probléma. Csak úgy juthattam eredményre, ha ezt eltitkoljuk. Micsoda arcátlanság. Még Harley előtt is. Titkolózna előttem? Az áruházamban? Mégsem tudott róla. Roy, azért vette fel a kölyköt, hogy elkendőzze, amit már Hogy régóta titkolt. felfedjek valamit. Mindenre rájöttem, amikor eltűntek a költségtérítési csekkek. Az én nevemre szóltak. Harry állította, hogy neki kell felvennie, azt mondta, csak a vezetők tehetik. Így elkülönítette őket, és nem kaptam meg. Onnan tudtam meg, hogy elteszi. Ez a lényeg, Dennis. Lefizetett. Azzal vásárolt. Szóltam Mrs. Simpsonnak, hogy erre hívja fel az önfigyelmét, de még egy esélyt akart adni Harleynak. Felajánlottam, hogy mondjon fel, és nem tudják meg, ha visszaadja a pénzt. Ez hazugság, Claire. Azt mondta, úgy állítja majd be, mintha lefizettem volna. Tüstént hagyja abba. És hogy sikkasztásért letartóztattat. Azt mondta, a történtek után senki sem hinne vele szemben az én szavamnak. Feltételezem, van bizonyítéka. Nincs. Nincs semmiük. Majd elmondom én, hogy mi történt. A kölyök is benne van, a Palmer-féle branchban, és ők hárman az orrom előtt vitték ki a pénzt. Azt hitték, senki sem védi az áruházat. Nincs bizonyítékuk? De Harleynak van. Miféle bizonyítékra célzol? A költségcsekkek. Milyen bizonyítékról beszélsz? Nálam itt a bizonyíték. Megtartottam a számlákat. Ezek felülmúlják a csekkeket, Harley. És szeretném látni. Íme Harley számla kivonatának másolat az elmúlt 4 hónapból. Elhelyezte a pénzt, a csekk kiváltása napján, majd 2 napon belül ki is vette. Nagyon elmés, Dennis. Honnan szerezted? Sok mindenhez értek. Felnőtt nő, fehér gallérostól vagy férfi tettestárs. Dennis! Felfüggesztették. Mit jelentsen ez? Azt mondták, 30 napon belül döntenek róla. Döntenek?
Nem is tartóztatják le? London szerint túl nagy nyilvánosságot kapnánk, és nem kell hírverés. Jézusom. Még idekint van. Együtt távoztak. Francba. Felhívtam Reese nyomozót, azt mondta, hogy bejön és hajlandó meghallgatni, segítened kell. Már segítettem, ugyan mi haszna volt? Mesélj Harleyról, mondd el, hogy miket művelt a tolvajokkal, el kell mondanod! Az egyetlen, amit muszáj, hogy túléljek egy hónapot. Tudod, mit tettek? Elvették a kulcsomat. És ez miattad van, szép fiú. Elég volt, Harley, végeztem. Tartsd a szemed a képernyőkön. Tartsd a szemed a monitorokon, Dennis. Megállás nélkül. Engedje el. Figyelmeztettelek. Elveszítetted a perspektívát. Elvesztetted a célod. Hagytad, hogy megkörnyékezzenek, Dennis. Segítség kéne? Nyugodtan kapcsold fel a riasztót! Mire ideérnek, ő már halott. Bizony! Nagy csalódást okoztál. Bármihez hozzáértél, elszaródott. Senkinek sem kellett pancser. Itt az esélyed. Mit akar tőlem? Te mit akarsz? Csak állsz és nézed? Vagy lejössz érte? Itt a barátnőd. Rád vár! Képes lennél elveszíteni? Gyerünk, szép fiú! Végre randizhatunk. Claire? Nyugi, nyugi. Elvettél tőlem valamit. Meg akarsz dolgoztatni a pénzemért? Nem a pénz számít. Felfogtad végre?
Látod, Claire? Elég! Claire, gyere, menjünk. Már végezned kellett volna a Greenway háznál és a Country Clubban. Válaszra várok. Hol vagy 14-es? Jelen? Megmondtam, hogy elintézem. Magyar hangok. Végvári Tamás, Dányi Krisztián, Madarász Éva, Seder Gábor, Megyeri János. Magyar szöveg Vajda Evelin, hangmérnök Salgai Róbert, vágó Fogarasi Hunor, gyártásvezető Németh Piroska, szinkronrendező Zentai Mária. A szinkront a Mirax megbízásából a Masterfilm Digitál készítette. Forgalmazza a Mirax.